A Lajosmizsei Városi Könyvtár adott helyet tavaly egy több szempontból is érdekes könyv bemutatójának. Zelei Béla nyugalmazott újságíró 85. születésnapjára jelent meg a kiadvány, amely a szerző 5 tárcanovelláját tartalmazza magyar és angol nyelven. Érdekes a kiadvány, mert mindjárt 4 féle kivitelben készült el, különleges kollekciót alkotva. 3 minikönyv, karton, vászon és műbőrkötésben, valamint a minikönyv nagyobb változata, az úgynevezett olvasói példány. Ha nem is gyakran, de olykor készítenek a minikönyv kiadásakor egy nagyobb példányt is, mert a parányi könyvek bolhabetűit nehéz nagyító nélkül elolvasni. Mivel a minikönyveknek nemzetközi gyűjtőtábora van, a kiadvány 2 nyelven készült el, úgynevezett Jánusz könyvként, azaz a kötet hátsó fedelén olvasható az angol nyelvű változat. A szerző unokája, Zelei Róbert készítette az angol fordítást, aki fiatal kora ellenére már több sikerkönyvet ültetett át angolból magyarra. A 4 tagú teljes kollekció 150 számozott példányban készült, és további 50 számozott példány a karton mini változatból. A tavalyi könyvbemutatón az ország számos pontjáról érkeztek egykori kollégák, barátok. Elfogadta a meghívást a szintén több évtizedes jóbarát, a szíriai származású Baget Iskander fotóművész is, aki természetesen ez alkalomból is rengeteg kitűnő fényképfelvételen örökítette meg az esemény résztvevőit. Egyébként a könyvben is Iskander felvételén láthatják az olvasók a szerzőt. A tárcanovellákhoz egy másik barát, a Szexárdon élő képzőművész, Szatmári Juhos László készítette az illusztrációkat. A jelenlévő sok újságírónak köszönhetően az elmúlt hónapokban számos helyen jelent meg méltató cikk a születésnapi könyvekről. A könyvbemutatón az egykori tanítvány, később pedig pályatárs Káposztás János köszöntötte az ünnepeltet. A Dunafer magazinban multidéző kiadvány címmel írt Szilágyi Irén főszerkesztő. A megemlékezés azért okozott nagy örömet Zelei Bélának, mert a könyvben szereplő írások éppen Dunaújvárosban születtek a 70-es években, amikor a Dunafer elődjének, a Dunai Vasműnek üzemi lapját szerkesztette. Másik egykori dunaújvárosi kolléga a Dunaújvárosi Hírlapban írt kedves visszaemlékezést. A sok évnyi szünet után újbóli találkozás első pillanatában azt állapította meg, a szeme semmit sem változott. Néhány mondat Pekarek János cikkéből. 100 évig akarok élni, már közel járok hozzá, mondta az ünnepelt, aki a bánthatatlanok nyugalmával dőlt hátra székében. Zelei Bélának hívják. 85 éves, nagyon rossz fizikai állapotban van. Legszívesebben a kerekesszéket választja közlekedési eszközéül. A legtöbb hétköznapi dologban segítségre szorul. Azonban a végtelen mennyiségű szenvedés által megviselt fejből hihetetlen szempár világít ki, egy olyan nagy üzeneteit közvetítve, ami egészen páratlan. Hasonlóan meleg szavakkal köszöntötte a 85 esztendős ünnepeltet a Csongrádi Hírekben Lovas József. Sodorjunk egy cigarettát, idézte meg egykori főnökének egyik kedvenc mondását. Csongrád város lapját nyugdíjba vonulásáig szerkesztette Zelei Béla. Hírt adott a Lajosmizsei könyvbemutatóról a szegedi Dél-Magyarország is. A Tiszaparti városban is emlékezetes éveket töltött Zelei Béla, a Dél-Magyar társlapjának, a Csongrád megyei hírlapnak szerkesztőségében. Csongrád megye különösen fontos volt és fontos ma is az idős újságírónak, mert nem csak itt született, a Szegedtől mintegy 40 kilométerrel lévő Sövényházán, hanem iskolai éveit követően itt kezdte meg újságírói pályáját a hódmezővásárhelyi Vihar Sarok című megyei lapnál. A könyvbemutatóról a Kecskeméti Város Televízió munkatársa Gál Orsolya is beszámolt magazin műsorában. Engedélyükkel a filmben felhasználtunk néhány részletet a felvételeikből. A világ közepén ezzel a címmel jelent meg a Lajosmizsén élő Zelei Béla könyve. A 85 esztendős újságíró kötete különleges formában minikönyvként látott napvilágot. A Lajosmizsén élő, idén 85. születésnapját ünneplő Zelei Béla kötetét ismerhették meg azok az ismerősök és barátok, akiket hosszú ideje szoros kapcsolat fűz az újságíróhoz.
A kötetben egy mára lassan feledésbe merült műfaj, a tárcagyöngy szemeit olvashatjuk Zelei Béla tollából. Ezeket a 70-es években írta, amikor Dunaújvárosba szerkesztette az üstnek, a Dunai Vasműnek a lapját, az üstöt, és szerencsére ezek megmaradtak, megőrizte őket, és így tudtam ebből az időszakból válogatni. Hát ő sokkal hosszabb ideig volt újságíró sok felé, és sokat írt, de nem állt minden rendelkezésemre, tehát ez egy esetleges válogatás. A könyv egy ma már ritkán kiadott formában, minikönyvként látott napvilágot ifjabb Zelei Béla szerkesztésében. A 70-es években, meg a 80-asban is még, a nyomdákban voltak olyan szakemberek, akik presztízs kérdést csináltak abból. Ez egy ilyen szakmai vetélkedés volt, hogy ki tud, ennél sokkal kisebb minikönyvek is vannak, hogy ki tud kicsike kis könyvecskét csinálni. Ennek akkor volt egy divatja, hogy úgy mondjam, avval együtt, hogy ez több mint 100 éves, talán 100-nál is több éve a nyomdászatban hagyomány, hogy minikönyveket csinálnak szerte a világon. Szóval a lényeg az, hogy amikor édesapám aktív újságíró volt, akkor ennek divatja volt, és ő a nyomdászokkal mindig is nagyon jóba volt, és mindig kapott tőlük, amerre ő nyomdába megfordult, amit csináltak minikönyvet, abból kapott, úgyhogy ezeket ő nekem adta, én is megszerettem őket, és úgy gondoltam, hogy ma már a tárca, mint műfaj nem divat. És egy kicsit így tudom érdekessé tenni ezt a könyvet, hogy minikönyv formában jelentetem meg. Zelei Béla pályája Szegeden, a Megyei Lap, a Viharsarok szerkesztőségében kezdődött, majd később Hódmezővásárhelyen, Csongrádon és Dunaújvárosban is dolgozott. Az évek során elismert újságíróvá vált. Azonban Béla bácsi egyáltalán nem erre a pályára készült, szülei ugyanis papnak szánták. Én nem akartam újságíró lenni, de abban az időben nem mindig mindent tudtuk el, hogy mit akarunk, hanem oda küldtek. Aztán megszerettem. Annak idején főiskolán, mint állami ösztöndíjas, és ott ismertem meg a Dunai Vasmű üst nevezető üzemi lapnak a főszerkesztője, és én akkor kezdtem fényképezni, és akkor ő mindig nézte a képeimet, és ezekről beszélgettük meg egyéb. A másik, a Zelei Béláról, számomra akkor is nagyon érdekes egyéniség, akkor az régi rendszerben. Én úgy tekintettem, mint egy lázadó ember, mert mindig más volt a véleménye, mint a többi, kirívóan nagyon magyarázta nekem a magatartásában, a viselkedésében, és igazából hozzájárult, hogy megszeressem Magyarországot, és megszeressem a magyar népet. Egészen más miatt érdekes a Mix magazin méltatása. A cikket Magyarország legnagyobb minikönyv gyűjteményével, több mint 5000 parányi kötettel rendelkező Tari József írta. Kiemelte, hogy egykor Magyarország nagyhatalomnak számított a minikönyv kiadásban, ám mostanra jó, ha évente 19-20 hasonló kiadvány megjelenik. Lajos Mizséhez több szálon kötődik a Zelei család. Diákévei alatt ismerkedett meg Zelei Béla későbbi és jelenlegi feleségével, a lajosmizsei cseh Gabriellával. 1956 vihara Csongrád megyéből ide sodorta a családot, és eredeti végzettségének megfelelően itt előbb tanár, később iskolaigazgató helyettes lett, néhány évre szüneteltetve az újságírást. Sokkal később pedig ide tért vissza a nyugdíjas házaspár egy Kossuth Lajos utcai családi házba. Békés, nyugodt öregkort kívánunk a világ közepén szerzőjének, itt Lajos Mizsém.